Micsoda, és miért kell? A temp az azért kell, hogy legyen egy olyan mappa, ahova az ideiglenes fájlokat pakoljuk. Például, amikor installálod az OpenOffice-t, mert letöltötted a netről, meg ingyenes, meg minden is jó. Na jó. Olyan nem reklámoztam teljesen. Igen, igaz, hogy nem fizet érte senki, de nem baj. Na jó, szóval, ha installálod az OpenOffice-t, akkor először kitömöríti magát a tempbe, utána installálja magát a merevlemezedre, C-meghajtó programfájl, ilyesmi, és aztán kitörli a tempet. Értetted? Tömörített állomány, temp, installálás, megfelelő. Ja, csak hogy általában ezt a tempet ezt nem szokták üríteni. Mert elfelejtik. A programozók már elfelejtik, hogy mindegy, örüljünk, hogy fönn van. És akkor de ilyenkor lehet törölni a tempet? Persze, simán a tempet mindig lehet törölni. C-meghajtó, Windows, temp. Ennyi. Bemégy, megtalálod, ennyi. De nem, nincsen sok rajta. Egyébként nincsen sok rajta, plusz megbonyolították, most a Windows XP-nél létrehoztak egy másik tempet, C-meghajtó, Documents and Settings, valami, mi az? Local Settings, és utána. De azt hiszem még közte van a felhasználó név is, majd megkeressük. És ott is van temp. És ott is van egy temp is. Ugyanez, mint ez. Csak most nem annyira a Windows, nem van, aki a Windows tempet használja, hiszen vannak régi programok, amik a Windows tempet használják, de van, ami azt. Szóval érezd át. Szeretném, ha átérezni. Szeretném, ha mindenki átérezni ezt. És most regisztrálja a komponenseket, ezt magyarul se tudták rendesen lefordítani. Az mit csinál? Ezért nem adoktál narancsot, mert annyira nem fontos, csak az időt húzza. De mit lehet regisztrálni a komponenseken? Mely komponenseken? Vajon a... Nem tudom, tényleg nem tudom. Valaki megmondja, kap 10 smiley-t. Tudom, hogy ez nem sok, meg olyan hülyén hangzik, de... Narancsokban. Ne neki akkor egy cseresznyét ajánlják. Cseresznyét, de azt postán elküldeni nem. Hát, egyébként a postaköltséget neked kell állnod. Akkor el lehet narancsot venni a boltba. Igen, de ezt azért kapta, mert a tudása megvolt hozzá. De ő fizette. Nem, mert én vettem a narancsot. Én vettem a narancsot. Jó, azt írja, hogy 13 perc. Ezt meg kell mutatnom. Jéj! Jelentős. Jaj, ott van. 13 perc. Most 10. A 9. Ez olyan, mint az új évnél a visszaszámolás, csak ott nem állnak meg ennyire. 9! Milyen izgalmas lenne már a 3-2-1-ig megállni. Nem fogsz esni a székről. No! 8! Na jó, befejeztem már. Pontosan akartam szólni, hogy remélem, hogy a 8 perc legalább 10 percig fogtam. Szörnyű. De most már azt írja, hogy az installálás befejezésénél tart. Tényleg a befejezés már nem sok van hátra. Pont most elmenti a beállításokat. Melyiket? Azt a 3-at, amit beállítottuk? Nyelvet muszáj. Na most, oké. Lehet, hogy nagyon offenzívnek tűnik, amit mondok, és biztos, hogy még egyszer megemlítem, rengeteg programozói munka van mögött. És azért tisztelem, mert működik a rendszer, meg tudunk használni programokat, de mi lenne, hogyha kiírogatnák ezeket a folyamatokat? Még hogyha senki nem ért hozzá, de legalább mondjuk én el tudom olvasni, engem érdekel. Miért tart ennyi ideig az, hogy beállításokat ment? Miket ment? Mert így nem valami izgalmas, és akkor mindenféle összeesküvés elméleteket találunk ki, meg hogy milyen gonosz a Microsoft. De utána lehet gondolom ezeknek nézni, nem? Biztos van egy ilyen Windows telepítés leírás dolog, de ha már itt bámulok egy képernyőt 1,5 órán keresztül, mi lenne, ha ide írnák? Oda azt kellett volna írogatni. Azt írja, hogy sokkal jobb biztonságban van, és hogy hívják ezeket a milyen segítségek? Az ilyen... Nem mindegy. Segítenek azokon, akiknek kell. Most mit mondjak? Na.
Ezért nem kap senki narancsot, de biztos már sokaknak beugrott, csak én vagyok most fáradt. Remélem mindenki átérzi, hogy jogosan. Tehát ez a 2 CD-s cserélgetős Windows telepítős dolog, ez mekkora durva már. Nem is említettük, hogy az elmúlt héten mit szenved. Nem akarok beszélni róla, hogy már ez a 4. vagy 5. telepítés, amit ezek után ilyen. Mindez csak azért, mert az a nyomorult Service Pack 3 nem működött rendesen. De elküldtem a Microsoftnak a hibát, elküldtem. Biztos, hogy nem lesz kijavítva, de elküldtem. És még mindig 8 perc. Ezt mondani, hogy te már rég leestél volna szépen. Hát így ne vegyek levegőt. 8 perc nem is tudom bírja valaki, nem addig nem ez képtelség bírni. Hát a gyöngyhalászok tudták régen ilyen 4-5 percig visszatartani, de hát ők ilyen évtizedeken át gyakorolták. Ez egy hülyeséget mondom, de nem évtizedeken, mert addig már meg is haltak bele, de nem egészséges, azt hiszem, annyi levegő. Nem kéne. Hogy nem kap oxigént, az sose jó. Yeah. 1 óra 17 perc. Nem biztos, mert lehet, hogy csak 15, de volt egy kis szünet. De nem, mert ott egy képernyőnél álltunk meg. Tehát 1 óra 17 perc, és ja nem, mert 58-kor állítottuk meg a kazettát, akkor 1 óra 15. És még mindig 8 percnél tart. Ha nem hiszed el, akkor megmutatom. Itt van, ide írja 8 perc már, 5 perc. Igen, majd meg fognak még gyarosítani, mert ezt így összevágtuk. Nem is ennyi ideig tartotta. Hát képtelenség, hogy ennyi ideig tartott. Ja, hát ez képes. Biztos azt mondják majd, hogy régi gépünk van. Nem tudom, Vegasnak megfelel. Igen, akkor nem lehet olyan rossz. Csak nézd meg, már a reklámozásnál se vagyok olyan lelkes. Teljesen deprimált ez az élmény. Vannak, ott van fönn. Ja. Ez megállt. Mármint, hogy minden oké, csak ő így megállt. Nem tudom. Hát annyit tehetünk, megpróbáljuk újraindítani, és akkor hát hogyha. Mert ilyenkor ebben már tovább folytatja. Próbáljuk meg. Hát figyelj, jobb ötletem nincs, mert ő nem akar így. Na most az ötlet az ugyanaz, mint korábban, amikor már újra kezdtük egyszer, hogy hagyjuk, hogy ne CD-ről bootoljon, hanem az operációs rendszer maga, és akkor majd kíváncsi vagyok, mit szól. Ezt Léci, írd meg a blogra. Nem érdekel, milyen hosszú lett, ezt meg kell írni. Na nézzük, most kiírta, hogy a setup újraindul. Nézzük, honnan indítja újra. És igen, ismét 39 percnél járunk. Megint kicseréltük volna a CD-t. De ilyenkor a CD az már, hát jó, még úgy működik, de a mentésnél már nem igen. Jó. Akkor megint, de várjál, is van 20-10 kazettátok, amit használhatunk tulajdonképpen. Tényleg az lesz 30 részben. Na, megint installálja az eszközöket. Érezzük át, hogy installálja ott az eszközöket. És ugyanaz még egyszer. Tudom, hogy gyorsabb, vagy nem? De egy kicsit. Biztos valamit már elintézett aztán. Azt már nem használja föl. Lassan a munkaidő is lejár. Akkor jó. Várjál. Jó, van fél óra. Nos. És megint be kell ejteni majd a nyelvet? Na, ez egy jó kérdés, nem emlékszem. Csak nem.